Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit, kicsit kisütött a nap, ez nekünk már nagyon nagy öröm így a nap végén, hiszen eddig már 4-szer fagytunk Csabi meg. rossz sapka van rajta. Csabinak rossz sapkája van, és cserébe levette a nagykabátját végre már. Előveszed a téli BMW-s? Nagyon helyes. Amíg Csabánk átöltözik, addig bejelentem nektek, hogy egy 340i BMW lesz a vendégünk, amely egyébként már volt a műsorban, de az biztos, hogy nem volt ilyen, hiszen ez is egy ilyen... Nyáron mindig ezt hordom. Nyáron jól is áll. Szóval, hogy ez messziről sem széria, amivel ma fogunk menni. Ez egy autó lesz, erre koncentrálunk, már is kezdünk. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A modellautóbázis. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Csak egy gyors bemutatás, János, az alap 340-es BMW-ről, aztán majd narrációban elhangzik az, hogy ez is az. Hát persze, dadus. Jó, de ezt nem is így küldték, tehát ugye ez egy akár közös barátunk is ajánlatta, hogy ezt mindenképpen. Ugye ez tényleg egy 340i, csak hát gyorsulásra fejleszgetett. De ugye most megtudtam pont a beszélgetés végén, hogy egy gyenge keresztmetszet ezért a váltó, mert ezt a etanollal 700 lót, ezt annyira már nem annyira komoly ezzel. Most miért? Semmi. De eddig a legjobb 0-100 az 2.7, jó mondom 2.7 és 100-200 meg 5.7, tehát hogy... Tehát mire innen átfordulok ide, ő már 100-on van, csak mondom. Hát mert te ilyen öregesen mert ilyen szarul fordulok. Igen. Mondjuk el, hogy Conti sportkontakt 7 és van az is rajta. tök jó, hogy ugye nem ez volt rajta egy defekt külő, de a szintén erős BMW-ket építő emberkék gyorsulásra azt javasolták neki, hogy ez a jó, és tényleg jobb. Tehát, hogy úgy tudom egyébként, hogy a gyorsulási eredményei nagyon jók az autónak. Már nem csak úgy, hogy időre, hanem a versenyeken viszonylag, és látom a tulajt, hogy mosolyog, úgyhogy viszonylag jó eredményeket ér el. Legszebb, hogy mondja, hogy ez a hobbi autója, majd még szeretne más, de hogy most ez a... Vagy amúgy egy Arteon 150 autó dízellel jár a mindennapokban, mint cégesebb, mondom, elég nagy a váltás, 150-700, tehát Hova? Csabi, azért a tuning BMW vagy a tuning bármilyen autó két véglet szokott lenni. Vagy jól adja ki, vagy csak csodálkoztok nagy szemekkel. Nagyon-nagyon extrém szokott lenni a szórás. Hát meglátjuk, azért az már ránézésre látszik, hogy alacsonyabban van, mint a széria, úgyhogy valószínűleg futóműben is van valami túlpisság. Hát kicsi ültetés van rajta, de... Igen, az látszik, meg az első féktárcsos a széria, az is biztos. Igen, de... Úgyhogy bízom benne, hogy azért majd attól függ, azért a gyorsulás, a teljesen gyorsulásra optimalizált autóknál a futóművét is ilyen nagyon függőlegesre szokták állítani, az kanyarban nem szokott segíteni, úgyhogy remélem azért egy pici dőlés marad benne, és akkor van esélyünk elfordulni a kanyarba, különben félek az ortolástól. De világháború lesz például egy rajt, én nagyon kíváncsi leszek, hogy János agyából kifújt-e a vér például, úgyhogy... Most ez a program van rajta? Igen, hát visszafogott. Hát hozta volna a 150-es verziót? És alakítok. Így. Játszátok le, hogy ki kezd. Látni se akarom. Kezdődik. Igen? A logika. Itt már Roland írja, és 15 perccel később. Na, most komolyan. Most komolyan. Jó. Nem tudok. Nem tudok, ezért. Ez baj. Megyek. Ezért izéltük eddig. Sok M-Performance modell járt már nálunk korábban, sőt, abból is sok volt 40i, de egy sem volt ilyen. Ez az autó ugyanis ismerősök ajánlásával került hozzánk, hiszen ebben egy elég komoly tuning van. Eleve a mostani tulajdonosa is azért vette át Németországból, mert komoly tuning potenciál van ezekben a motorokban. Ugye alapesetben egy ilyen G20-as M340i 3 literes 6 hengeres motorja 374 lóerő leadására képes, és kereken 500 Nm a maximális forgatónyomatéka. Na, ehhez képest az autó körülbelül 700 lóerőt tud, és több mint 800 Nm a forgatónyomaték.
Ehhez kellett hibrid turbó, S58 injektor, MST inték és nagyobb Wagner cooler, és természetesen ezekhez megfelelő program. Szerencsére összkerékhajtású, ami ugye alapban többet hajt hátul, ami jól is fog jönni, mivel alapvetően gyorsulási versenyekre épült, és a hírek szerint nagyon-nagyon megy. A fék kapott még egy kisebb tuningot, de minden további változtatás elmaradt. Mondjuk az M340-nek alapból is elég jó sportos hangolású futóműve és 8 fokozatú automatája is jól dolgozik, úgyhogy talán nem is volt rá szükség. A tulaj úgy hozta el, hogy tisztában volt vele, hogy egy KV futómű még hiányzik, de nagyon érdekli, hogy 700 lóerővel vajon mit tud az autó. Meg akartam nézni, hogy volt egy 340i tuningunk már, semi-slickkel, az 47-123-at tudott. Az a legjobb ilyesmink. És hát nyilván utána meg azelőtt meg ugye M3-ak vannak, meg CS, meg Touring, meg ilyenek. De a legjobb 340i időnk, ami szintén tuning volt, ez a 47-123. És van egy Csaba által szárnyas széknek épített. Vitalázó szék. Igen. Az akarattal nem lesz baj, én azt gondolom. Az biztos, hogy nem lesz baj. Arra vagyok kíváncsi, hogy tényleg, amit a Csabi is mondott, hogy lehet-e vele úgy kulturáltan menni, hogy visszafogottan, mert lássuk, hogy a 700 lóerő ide nagyon sok. Igen, azt a srác is azt mondta, hogy ez ide indokolatlanul sok. Igen, de hogyha mondjuk visszafogjátok magatokat, és valamennyire nem csak gyorsulásra van beállítva a futóműnek a geometriája, akkor egyébként azért lehet csodát alkotni. Mert például abban a két rövid egyenesünkben, ami van ott, azért sokat visszahoz abból, amit esetleg elvesz más. Szerintem olyan sokat nem tudsz már most. Sokkal többet számít, hogy milyen gumi van rajta, már hogy semi-slick. És a kanyarokban még tudsz átvenni. Most annyira rövid ez az egyenes, hogy most 500 vagy 700 van, mész 2-vel többet. Mondjuk az igaz. Igen. Melegnek érzi a pontit. Eduárdnak akkora a mosolya, hogy fültől fülig tart, úgyhogy a nagy probléma nem lehet. Jó lesz, Edu? Odébb áll. Harap? Harap a kicsike? Van baj. Nálam lehet megtenni a tippeket, hogy milyen gyorsulási értéket ér el. Eddig 83 volt ma a csúcs. 90? 92. Jó. 87. Nem tippelsz, öcsi? Most gondolkozom. Ez már az. Látszik, hogy délután. De azt ne várd meg, 89. 89. Kár nagyon. Puha. De ő volt hozzá közelebb. Azt a torpanást azt meg kell oldani, Jani, lehet másodikon kell rajtolni. Kicsit még hideg volt a gumi szerintem. De nekem az is tetszik, hogy ilyen kis agresszív hangja van. Igen. Hát majd elmondod az izébe, ugye nagyjából mindenki van cserélve. Hát nyilván. Gondoltam, hogy ez nem a széria kipufogóból jön. Nem csak, hogy már motorba. Igen. Kis hibrid turbók is ez az amaz, tehát hogy... Ez a rövid egyenesekben is úgy akarattal indul el. Igen. 109, az se rossz. Egyébként annál a mai forgatási napon csak az M3 Touring ment gyorsabban át. De a 110 valami? A 113 volt, vagy 112. Jó, mondjuk azt tudott is utána 45 elejét. Be egy sült keresztbe fordult ki. Igen. Mondjuk a Zsolti a drónnal addigra ér oda a sikához, mire a Csabi már eljött. Igen. Pedig próbál óvatos lenni, látja? Igen,
egyenesen más lett volna. Másodikra a 132 azon a... Ökör ideje 46,929, a teljes idő 1 perc 28,823. Majdnem 3/10 gyorsabb, mint a korábbi tuning és semi-slickes 340, tehát a másik építettnél. Mert az 47-123, ez pedig 46-929. Még egy 850i kabriót is és egy 550i X-Drive-ot is meg tud fogni. Megyek rá a 2 körre, te pedig szerintem ne várjál, hanem menjél, amíg meleg a kerék. Han és Brian autója mellett rengeteg kulisszatitok és elmebeteg Verda a csatornán egyenesen Japánból. Szétadom a csávót, hogy makkorcipőbe és öltönybe egy ilyen autóval kijött. A kipufogót még ki tudták egyenesíteni. De hát ezt kapta. Na, így van. Közel 30 rész arról, hogy a Szigetországban gyakorlatilag minden tuning megengedett. Kattints a Japán Special lejátszási listánkra és éld át velünk az autósok mennyországának élményeit. Takarítórobotok, takarítási szolgáltatások, CleanDroid. A takarítás új korszaka az Xperion-tól. Csabám, már a két körben vagyok. Az RS6 Performance Plus-nál gyorsabb 3000-del, de például 2 körön mögötte van a Porsche Panamera 4 hibrid és a GTC 4 Lusso Ferrari van előtte, ezek mind ilyen pár ezred különbséggel. Egy körön pedig BMW-ben belenéztem, hogy volt már egy 340i tuningunk, ráadásul a semi-slickkel, annál is gyorsabb, több mint 2/10-del. Igen. Tehát ahhoz képest, hogy ez nem semi-slick, az őt dicséri. Láttam, hogy nagyon-nagyon óvatosan próbáltál menni, nagyon kulturáltan. Milyen a kör? Darabos a kör, a tapadás az nem volt az igazi, és nagyon sok helyen még tolta az orrát. Aha. És elképesztően érzékeny a gázpedálra, és nagyon nehéz adagolni a teljesítményt. Pokolian meg tud indulni, tehát valami fergeteges a teljesítménye, arról szó nincsen, hogy ne lenne elég erő. Sőt, rajtnál először elkezdett pörögni mind a 4 kerék. Azt láttuk. Igen. Meghallottuk is. Mind a 4 kerék elkezdett pörögni, aztán utána kicsit elvette a gázt, aztán utána újra elindult, de az első kanyarról lemaradtam majdnem, tehát... Annyira gyorsan értél oda? Nem, ez a szekvencia az olyan fura volt. Úgyhogy nehéz vele gyorsan végigmenni a kanyarokon, mert hogy nagyon-nagyon darabos így a elképesztő érzékeny gázpedálállás miatt. Egyébként, amikor meg úgy próbáltam gurítani, akkor azt éreztem, hogy tolja az elejét, és azért nem tudok több sebességet bevinni a kanyarba. Aztán amint lehet hozzá, ráállok a gázra, hogy csúszson, és akkor meg elkezd elúszni azonnal, mint az őrült. Úgyhogy nehéz vele szépen menni, vagy bárhogy is, mert irgalmatlan ereje van. Igen, és ilyenkor az már nektek hátrány itt gyakorlatilag. Hát ez így egy nagy küzdés. Cserébe olyan hangja van, és úgy megindul kívülről, és olyan látványos, hogy valami elkészül. Ó, Jani rajtja, azért jóval jobb. Ő először meggurította. Meggurította okosan, igen. 2 km/h jobban tudod gyorsan. Azért igen, mert akkor mert neked a forgás az sok időbe került. A sok idő, és aztán utána, hogy bele is torpant. De valami kegyetlen ereje van. Bődület, hogy mit megy mi? Kegyetlen. Ott az egyenesbe is hátul, mikor úgy sikerül egyenesbe rendeznie magát. Nem is annyira gyorsan ért oda, hogy nem ért át a bal oldalra, láttad? Igen, igen. Kegyetlen. Egyébként azt néztük, hogy a te átmeneti sebességed meg ez a 104 is azt mutatja, hogy csak az M3 Touring volt ma, ami gyorsabban ment át ennél. Igen. Az 112, 113. Igen. Jó, az ott egy 45 eleje idő, tehát... Az is nagyon ment, de az sokkal harmonikusabb volt. Ez erősebb annál is. Hát, pokoli ereje van. Csak azt meg lehetett vezetni, igen. Szóval látod, hogy ilyen darabosan egyszer bele, akkor
kis idő, tétovázás, aztán utána megint megindul. Az első kör ideje 47,604 ezred, a teljes idő 1 perc 30,695. Majdnem 2 másodperc, 1,8 a két körön. Micsoda? A hátránya. Igen? És egy körön is 600, tehát egy körön is több mint 6 tized, úgyhogy... Pedig a rajtja jobban sikerült. Igen. Nem, ez nagyon darabos volt, én is küzdöttem vele, ezt nem volt, hogy mondjam, ezt nehéz vezetni. 6 tizedet kaptál az első körön is, és majdnem 1,8 tized lett két körön a különbség, holott a rajtot még jobban is sikerült, mint a Csabié. Azt láttam, hogy ilyen picit darabos, ahogy mész. Igen. Milyen az élmény? Kapaszkodni kell, azt látom. Igen, és én ezt mindig visszaváltogatottam, miatt mindig ilyen iszonyatosan erőtartományban volt. Tehát hogy többször utána így beletorpantam, mert gyakorlatilag elmebeteg módon akar menni előre. Ja, nagyon furcsa, hát iszonyat ereje van tényleg. Tehát, hogy kanyarbejáratokon meg úgy nem éreztem, hogy így még bátrabban lehetne menni. Tehát... Elejét tolja meg, mert Csabi arra panaszkodott. Igen. Hát de hogy az úgy várható is volt, tehát hogy csak utána meg ugye visszaérsz a gázra, hogy akkor legyen valami, de akkor meg nagyon hirtelen megy a hátulja. Tehát, hogy nagyon erős. Ami viszont érdekes, és ami a mai forgatási napnak a csúcsát bemutattátok vele, hogy Csabinak volt már 142 km/h maximális tempója. Azt szerintem az a második kör, mert az első egy Jani még erősebb volt, meg 142,5 az első körében. Hát nem akart megállni mondjuk. Igen, de az már meleg, a 142-t elérni, vagy a fölé menni. És egyébként az oldalgyorsulásotok is mindkettőtöknek ilyen 1.18-1.25. A max gyorsulás is az 1.3-mal, az is egy igen kiemelkedő eredmény. Tehát az is látszik, hogy az a 0.8-0.9 szokott lenni, ezért az 1.3 az egy picit más. Bődület. Gratulálunk a tulajnak, jó az építés. Nem ide való, de marha jó. Nagyon szépen köszönjük nektek is, gratulálok urak, nektek is, hogy itt voltatok velünk, és jövő héten is természetesen lesz Laptiming, akkor is tartsatok majd velünk, addig is Insta, Facebook, YouTube, jövő héten pedig találkozunk itt a YouTube-on, Laptimingban, addig is sziasztok! A következő adásban ezüstautók várnak benneteket, lesz velünk egy 30i Z4 és ellene pedig egy Clubsport 8.5 Volkswagen Golf GTI. Ez vár rátok a héten, Laptiming. Modell és hobbi, a modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Laptiming adásokról sem.